Jó estét kívánok, kedves nézőink! Ez már a kiemelő itt a Hírórában. Rövidesen beszámolunk a Megváltás fényei címet viselő szimpóziumról, majd beszélgetünk dr. Rómna Tamás főrabbival is. Ott voltunk egy érdekes színházi előadáson, és amely lényegében egy nyomozást mutatott be. A résztvevők arra keresték a választ, hogy mi történt egy gólyabálon az új magyar tanár és egy diáklány között. Stúdiónkba várjuk még a Mencsvár Alapítvány vezetőjét is az elmúlt hetek állatkínzásos esetei kapcsán. Kérem, tartsanak velünk! Vajon mi történt a gólyabálon az új magyar tanár és a csinos Nóri között? Belezúgott a végzős lány tanárába, vagy az kezdett ki vele a tornaszertárban? Ennek próbált utána járni a Kadaelek közgazdasági szakgimnázium két osztálya a Ciróka színházi nevelési előadásán. Az Így volt című tantermi nyomozás azonban ennél sokkal komolyabb témát feszegetett. Székhelyem, mint a sejtik, paptanári. De gyakran üldögélek a sinuszkúcsba. Na, mire várnak? Jó sörözés. Fülöp József személyében egy laza fiatal magyar tanár robban be a gimnázium életébe, akiért a lányok rögtön odáig vannak. Így indul a Ciróka Bábszínház középiskolások számára szóló előadása, amely egy olyan sztorit dolgoz fel, amelyik bármelyik intézményben megeshet. Az egyik tanár túl közel kerül tanítványához. Állítólag egy csók is elcsattan közöttük a gólyabálon, valójában azonban senki sem tudhatja, mi történt. Az Így volt című színházi nevelési előadás célja azonban több annál, hogy fény derüljön egy iskolai lamúr részleteire. A rendező Ivanis Tamás azért választotta ezt a témát, hogy elgondolkodjanak a fiatalok azon, vajon mi is az igazság? Mi alapján hozzák meg döntéseiket nap mint nap? Az igazság problémakörét boncolgatjuk, ami egy nagyon szubjektív és kényes fogalom, ugyanis az a helyzet az igazsággal, hogy ahányan vagyunk, annyit gondolunk egy adott témáról, vagy egy adott emberről, és itt is van egy eset, ami megtörtént egy középiskolában, egy majdnem botrányszagú történet, hogy valami történt egy tanár és egy diák között. És a pletykák elindulnak az iskola falain belül, és valami megoldást kell erre szülni, viszont senki nem tudja, hogy mi történt pontosan. Ennek ellenére addig fajulnak a pletykák, hogy a tanárt már ki akarják rúgni. A közönség, vagyis a Kada 10. B és 9. B osztályának diákjai próbálták kideríteni az igazságot, eldönteni, hogy a Kacér Nóra, akit Dobó Enikő alakít, vagy a Lezser Gábor András tanárul a felelős a történtekért. A nyomozás egy chat üzenet alapján indult, amit a diákok emojik alapján kedvükre árnyalnak, változtatnak. Nem tud szabadulni a témától, Nóri kedves. Mondjuk. Ismeri Janus Pannonius Poizán epigrammáit? A diákok láthatták, hogy egy-egy hangulatjel mennyit adhat hozzá egy beszélgetéshez, de alakíthatták is a történetet. Akadások például összehoztak egy váratlan randit a malomban, Nórika és a tanár úr között, sőt azt is ők döntötték el, mi motiválja a két beszélgető partnert. Időnként pedig a színészek is megálltak, hogy a gimnazistákkal alaposan kivesézzék a látottakat. Ez egy speciális színházi forma, úgy hívják, hogy színházi nevelési előadás, aminek a törzsanyaga a színházi előadás, és akkor megáll a történet, amikor drámapedagógiai foglalkozásokkal tüzdeljük meg az előadást. Ebben szakember volt segítségünkre, Végvári Viktória, aki a Budapest Bábszínház színházpedagógusa. Végül persze eljött az a bizonyos gólyabál is, ahol mindenki szerint más történt. Hogy mi is az igazság, azt mindenki eldönthette a darab végére. Amikor az előadásra érkeztek a diákok, 25-en aláírták közülük, hogy rúgják ki a tanárt, Makra Viktória Nóra barátnőjének agitálására.
A végén azonban kevesen maradtak, akik egyértelműen Gábor Andrást tartották bűnösnek. Elég izgalmas előadásnak mondhatom, nem erre számítottam. Elég unalmasnak gondoltam, azt hittem, hogy rendesen bábokkal, de nagyon, nagyon úgymond érdekes volt az egész. Nagyon jó témát hoztak, szerintem ezt közelebb állt hozzánk, mint egy unalmas, nem egy hétköznapi dolgot hoztak volna. Kis Robertné, a tizedégesek osztályfőnöke, pedagógus szemmel nem csak izgalmasnak, de hasznosnak is találta az előadást. Olyan érzéseket, olyan érzelmeket és olyan kérdőjeleket tesz a gyerekek fejébe, szívébe, amire lehet építkezni továbbiakban, az osztályfőnöki órán lehet erről beszélni, és egy kicsikét objektívebben lehet látni a dolgokat, és fejleszti a vitakultúrát. A darab célja éppen ez volt, rádöbbenteni a fiatalokat arra, milyen könnyen befolyásolják őket az érzéseik, milyen könnyen bedőlnek annak, amit hallanak. Napjainkban pedig kevés ennél fontosabb dolgot tanulhatnak meg a tizenévesek. Három hónapos kiskutyán gyilkoltak meg Kecskeméten. Felfüggesztett börtönt kaptak a kutyaéheztetők. Felakasztottak egy kutyát Kecskeméten. Kegyetlen bosszút állt a szomszéd kutyáján. Néhány cím az elmúlt két hónap állatkínzásairól szóló hírekből. Csak nekünk tűnik úgy, vagy egyre több az ilyen eset, vagy az állatvédők is osztják ezt a véleményünket. Többek között ezért hívtuk meg ma stúdiónkba Hornyákné Boros Saroltát, a Mencsvál Alapítvány vezetőjét. Jó estét kívánok! Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Hát mindenek előtt azt kellene tisztázni, hogy mi vezethet oda egy embert, hogy megkínozzon egy kis élőlényt, hogy a házi állata ellen forduljon, ön szerint? Hát önbizalom hiány, vagy nem is tudjuk elképzelni mi sem, hogy mi, mert ez borzalmas dolgok. Ezek az emberek azt gondolom, hogy nem találják helyüket a társadalomba, félnek a... Igazából, az ellenszemtől, vagy a kiutasítottság az, ami ide vezet. Igen, és akkor a gyengébb állatokat igazából, mert itt sem nagy állatokat kínoznak, hanem a picikéket, akivel könnyen kibír. És akkor olyankor jó érzi magát, kielégül, és igazából ez lehet az oka. Bár ezt sajnos nagyon ritkán tudjuk meg, mert ha nem bizonyítható a tény, akkor nem tudjuk az tehát az indokot sem, hogy miért csinálják. Ön szerint tehát, hogyha valaki az állattal embertelenül bánik, akkor az embertársaival is embertelenül bánhat? Tehát alacsonyabban szociálódik, vagy esetleg türelmetlenebb, agresszívebb? Agresszívebb inkább én azt mondanám. Tehát aki úgy érzi, hogy ő kitaszított vagy bármiért nem érzi magát a középpontban, az folyamodik ilyen dolgokhoz, én úgy gondolom. Ön szerint meg lehet-e előzni ezeket a tragédiákat? Hát segítség, a lakosság segítségével, aki ilyet lát, szóljon, megyünk, segítünk, csak ne menjünk el az ilyen dolgok mellett. Mert még elmegyünk az ilyen dolgok mellett, addig ez folytatódik, egyre sűrűbb lesz, egyre gyakrabban, és egyre brutálisabb dolgokhoz folyamodnak ezek az emberek, akik ezen élik ki magukat gyakorlatilag. Egyébként megfigyelhető az a tendencia, hogy egyre több brutalitást lehet látni az állatokkal szemben? Hát igen. Ez már látszik a tartásukon. Tehát aki nem társnak, nem barátnak tartja az állatot, hanem cselédnek, vagy nem tudom minek. Vigyázzon rá, ugasson, védje meg, de ő már semmit nem ad az állatnak ezért. Az állat is érző lélek, ugyanolyan tulajdonos... Hogyan lehet ennek elébe menni, ön szerint? Neveléssel? Hát ezt már az óvodába el kellene kezdeni, vagy még előbb már a bölcsödébe talán az állatokkal ismertetni a gyerekeket. Illetve a családon belül is példát mutatni, ott ugye? Ott is, igen. Hát elsősorban, de azért nagyon sok családban nem él állat. Ennek biztos oka van, de ugye ez nem is. De én azt gondolom, hogy az óvodákban már nyugodtan lehetne a gyerekekkel foglalkozni. Az állatvédelem terén
tehát be lehetne mutatni az állatokat nekik. Van olyan gyerek, aki nem ismeri a kutyát, a macskát, és akkor megy a macska belerúg, hogy most akkor ez de jó hetsz, hogy a macska felborul. És ezt már az óvodás gyerekek csinálják. Tehát ő mit fog csinálni felnőtt korába? Hát igen, ez elgondolkodható, és egyben tragikus is, én azt gondolom. Igen, hát mi ezen is próbálunk egy picit, mert azért elmegyünk iskolákba, szemléletformálás keretein belül megpróbálunk foglalkozni a gyerekekkel, kutyákat viszünk, beszélgetünk, óvodákba rajzos vetélkedőket próbálunk, versenyeket tartani. Tehát ilyen dolgokkal, csak hát kevesek vagyunk. Igen, van-e egyébként segítségük? Hát önkéntesek vannak, illetve a polgárőrök, akik segítenek. Mennyire lelkesek ők, mennyire partnerek ebben a dologban? A polgárőrök nagyon, nagyon segítőkészek. Hát inkább az emberek azok, akik segítenének, ha mernének. És tehát, miért nem? Hát ők félnek a bosszútól, ők mindentől félnek, nem merik a szomszédot bejelenteni, mert akkor megmérgezi az ő kutyáját, vagy esetleg a gyerekét bántja, vagy tehát bármilyentől. Tehát fel kellene vállalni, ez közös felelősség lenne, oda kellene állni, igen, a bíróságra, a rendőrségen, hogy igen, én láttam, tanúsíthatom, de mindenki csak a bejelentésig jut el. Mi menjünk, intézzük, és akkor ők megállnak, hogy akkor ők nem szeretnének tovább ebbe részt venni. 2018-ban némi nemű szigorítás történt az állatvédelmi törvényben. Önök mennyire elégedettek ezzel a dologgal, vagy még mindig nem elég szigorú a törvény? Hát a törvény az azért már nem annyira rossz. Itt inkább akik használják ezt a törvényt, tehát a legalacsonyabb büntetéseket szabják ki. Tehát még a felfüggesztett büntetés jár egy állatkínzásért, egy állatgyilkosságért, addig nem várhatunk túl sokat ettől az egész törvénytől. Ez akkor fog jó lenni, hogyha már igenis, börtönbüntetés. Látjuk, hogy igen, ő kapott fél évet, és akkor látják az emberek, hogy nem kellene ezzel próbálkozni, mert ez lesz a vége. De addig nem, még nem statuálnak valami igazi, példaértékű büntetést, vagy tehát addig nem semmi. Hát reméljük, hogy minél hamarabb normális mederbe fog kerülni ez a téma, és remélem, hogy majd arról is beszámolhatunk, hogy most már egyre jobban figyelünk a másikra, nem csak embertársainkra, hanem állatainkra is, és szomszédainkra is. Hát bízom a legjobbakban, és önnek is ezt kívánom, és töretlen lelkesedést a segítőkészségéhez. Én köszönjük szépen. Én köszönöm, hogy befáradt a stúdióba. Most már biztos, hogy Kecskemét adhat otthont a világ legnagyobb vallásközi konferenciájának. A világ legtekintélyesebb egyházai közötti párbeszédért felelős szervezet vezetői, a Mazsi Hisz tisztviselői és Kecskemét város önkormányzata közös nyilatkozatban határozták mindezt el ma a Városházán tartott szimpóziumon. A világ legtekintélyesebb egyházak közötti párbeszédért felelős szervezete, a Nemzetközi Keresztény Zsidó Tanács idén először érkezik hazánkba, hogy az éves világkonferenciáját Budapesten és Kecskeméten tartsa meg. Több mint 40 ország képviselői érkeznek majd Kecskemétre. Ez egy különleges lehetőség. A világ legelismertebb és legimpozánsabb egyházak közötti szervezete, a Nemzetközi Keresztény Zsidó Tanács, amely hát egészen elképesztő tagokat tud magában a szervezetben, például Ferenc pápa, hogy csak egyet említsek, egy kiemelkedő személyt a több száz emberből. És 2015-ben abban a megtiszteltetésben volt részem, hogy Rómában lehettem, és magánkihallgatáson személyesen fogadott Ferenc pápa, amelynek az együttműködések során az egyik ilyen lépcső az a Nemzetközi Tanács Magyarországra hívása, és hát 2015 végével beadtuk a pályázatunkat, és 16 tavaszával tudtuk meg Heppenheimban, amely Németországban a tanácsnak a központja, hogy Magyarország a pályázattal nyert, és az egy nagy sakkjátszma volt, hogy hogyan lehet megnyerni a tanács vezetését, az elnökséget, hogy ne csak Budapestre hozzák a konferenciát, hanem Kecskemétre, és hát a jó teremtőnek hála
úgy határoztak, hogy egy egész napot kora reggeltől késő estig itt a híres városban nálunk fognak eltölteni. Nem véletlenül esett a választás Kecskemétre is. A híres városban fennállása út a példaértékű az egyháza kommunikációja, napjainkban sincs ez másként. Minden tökéletesen működik, egymás rendezvényen részt veszünk, egymás felé kölcsönös tiszteletet tanúsítunk. Itt azt gondolom a napi munka az, amit a városban meg kell valósítani, és az erre hivatott emberek és a hívek ezt meg is teszik egymás között. Nagyban ez sokkal nehezebb, hiszen ott már beleszól a politika, beleszól a vita. Azt gondolom azonban, hogy az elmúlt 30-40 év nemzetközi szinten olyan lépéseket tettek, amely harmonizálja ezt az együttműködést. A sikeres párbeszédhez azonban az is kell, hogy Kecskemét városa is odafigyeljen az egyházak igényeire. Próbáljuk az összes felekezet igényeit figyelembe véve a fejlesztéseket tervezni minden költségvetéskor, illetve nagyon nagy hangsúlyt helyezünk arra, hogy ezek a párbeszédek a különböző rendezvényeken is megvalósuljanak. Ezért is támogatjuk, hogy az ICCJ konferenciának egyik napjait Kecskeméten legyen. Itt egy egészen komoly megállapodás van születőben. Mit érdemes tudni magáról a konferenciáról, mit érdemes tudni magáról a megállapodásról? A zsidó-keresztény párbeszédről szól a konferencia. Budapesten rendezik az idén, és egy napra eljönnek Kecskemétre. Ebben nagy szerepe van Róna Tamás rabbinak, aki Kecskeméten lakik és itt tevékenykedik. A megállapodásunk arról szól, hogy ennek a szervezésében együttműködik az ICCJ, a Masihiszt és Kecskemét Városi Önkormányzata. A megállapodásnak köszönhetően már biztos, hogy Argentinától Norvégiáig mindenhonnan érkeznek majd szakemberek Kecskemétre. Június 27-én a világ meghatározó egyházi és világi vezetői a társadalmi szerepvállalásról beszélgetnek majd. A következő percekben is folytatjuk az iménti témát. Dr. Róna Tamás főrabbival Hályas Barnabás beszélgetett a szimpóziumot követően. Szóba került többek között a nyárra Kecskemétre tervezett világkonferencia is. Jó estét kívánok! Mai kiemelő című magazin műsorunkban Róna Tamás főrabbit köszönthetjük. Egy, azt gondolom, hogy nagyon ünnepi apropóból, hiszen a mai napon tartottak egy szimpóziumot a Kecskeméti Városházán, egy megbeszélést és ezzel együtt egy aláírást is. Egy kicsit azt gondolom, hogy ha azt mondom, hogy húsvét és Peszach, akkor nehezen tudjuk fejben ezt a két ünnepet összekötni, de össze lehet, és pont ezzel próbálkoztak ma a Városházán, üdvözlöm itt a stúdióba. Hogyan lehet ezt a két ünnepet úgymond összekötni? Először is teológiailag ismerni kell az ünnepeink történetét. Emellett egy széles látókörrel végig gondolva, hogy mik azok a hagyományainkból fakadó szentírás alapú történetek, amelyeknek az üzenete megegyezik. Maga a húsvét csodája a feltámadás, a szabadulása a halál fogságából a keresztény testvérek teológiai világképében az ember megszabadul. Míg a zsidó hagyományban a Peszach az ugyancsak a szabadság, a fizikai szabadság ünnepe, amikor a rabszolgaságból, és itt van egy nagyon erős teológiai szinonima, amely mind a kettő a rabságból a szabadságba helyezi át az embert, és ez a tenyér, amely áthelyez minket, ez a jó teremtő. A szimpózium során számos egyházi tekintély és akadémiai ember mesélt mindarról a történelmi, kronológiai, hermeneutikai, nyelvi, interdisziplinális tudományok által meghatározott irányvonalakról, amelyek nagyon erősen ugyanarra az útra helyezik a kereszténységet és a zsidóságot. A Nemzetközi Keresztény Zsidó Tanács delegációjának a jelenléte
adott arra a lehetőséget, hogy ezt a mérföldkövet, ezt a szimpóziumot megrendezzük. A világkonferenciával Kecskemét városa föl fog kerülni egy olyan nemzetközi térképre, amely egészen különleges. Itt a nézőkedvéért azért mondjuk el, hogy a világkonferencia alatt azt értjük, hogy ennek a szimpóziumnak lesz egy folytatása, egy sokkal komolyabb folytatása, ahova hány országból is érkeznek ide? Igen. Teológusok, világi személyek, vezetők? Úgy tudom, hogy ez a szám, ez 40, tehát 40 országról beszélünk, de azt gondolom, hogy a résztvevők személynek a súlya az lesz, ami meghatározó lesz. Ez egy olyan grémium, amit Magyarország ilyen formában még nem látott, ez a szervezet még nem volt Magyarországon. Számomra egészen meglepő volt, bocsánat, hogy közbevágok, hogy létezik egy szervezet, ami a kereszténység és a zsidóság közötti kommunikációért hivatott felelni. Igen, ez a szervezet 1948-ban lett életre hívva, pontosan a holokauszt borzalmai véget, hogy még egyszer ne történjen meg az egyetlen egy néppel, vallással és nemzettel sem, mint ami a holokauszban megtörtént. És a Vatikán, a regnáló pápák, a zsidó világ legtekintélyesebb személyiségei alapították meg, illetve emelték föl ezt a szervezetet, a megalapítóját egy kiváló embert, aki egy pár hónap óta már a jó teremtő mellett van. Őt úgy hívják, hogy Sir Sigmund Sternberg, ő egy magyar származású angol lovag volt, akit a királynő ütött lovaggá, közel 100 évesen hunyt el, és ő volt az, aki 1948-ban gyakorlatilag megszervezte ezt a szervezetet, mert hogy kell egy olyan üzenet, hogyha elkezdjük egymást megismerni, saját hagyományainkat megismerni, akkor így rá tudunk egymásra csodálkozni. Te is ezt csinálod? Én is ezt csinálom. Most láttam egy nagyon érdekes rövid filmet, amely arról szól, és most bocsánat, hogy egy kicsit kitérőként megosztom, de ezáltal még jobban lehet megérteni az egymás felé fordulás okát és értékét. Biológus professzorok összehívtak 30 különböző háttérrel lévő embert. Leültették őket, és megkérdezték, hogy te milyen nemzetiség volt? Volt angol, volt kurd, volt ír, és megkérdezték, hogy te kit nem szeretsz a legjobban? Hát volt, aki a törököket, volt, aki a németeket. És az volt a feladatuk, hogy egy ilyen kis csészébe bele kellett köpniük, majd csináltak egy DNS-tesztet, és megnézték a rassz alapján, hogy az ő genetikájába a család honnan is jött. Egészen elképesztő eredmények jöttek ki. Ott a 30 ember közül mind a 30 meg volt hatódva. Volt, aki elsírta magát, sőt kiderült, hogy van két unokatestvér is. És a DNS alapján megmondták, és sose találkoztak. Tehát, hogy ennek az emberi felismerésnek kell, hogy megtörténjen, már pedig hívő emberek között, akik a Bibliát forgatják, ez egy nagyon könnyű út akkor, hogyha olyan vezetőink vannak, mint a mai alkalomra ellátogató akadémikus professzorok. Ez egy olyan lehetőség, egy olyan híd, amit az ICCG, a Nemzetközi Keresztény Zsidó Tanács képvisel szerte a világon, és Magyarországnak, nekünk, a szeretett városunknak, a híres városnak is így most lehetősége lesz, hogy ebbe a világba belekóstoljon. Hát végezetül csak nagyon röviden, ugye június 27-én érkezik a konferencia egy napja ide Kecskemétre. Milyen tematikával? Mi lesz a téma? A téma a társadalom globalizált helyzetében a felelősségvállalása az egyénnek. Ezt fogjuk végig gondolni különböző tudományterületek segítségül hívásával, és természetesen az alap az egy olyan erkölcsi morális tér és szövet, amely ugye a monoteizmus, a keresztény zsidó együvé tartozás gondolat körében alapozunk, és erre építkezünk. 10 órától fog kezdődni, mindenki, aki részt akar venni, az az ICCJ, tehát www.iccj.org-on tud regisztrálni, és hát nagy-nagy szeretettel várunk minden érdeklődőt.
én biztos vagyok benne, hogy izgalmas lesz, úgyhogy ott leszünk, és köszönjük szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen. A kiemelőben minden nap egy-egy tematikus műsorral várjuk Önöket. Ma Annó magazinunkat láthatják. Az elmúlt 30 évben sokat változott a világ. Elég, ha csak a számítógépekre gondolunk, hiszen az első Commodore-típusú házi komputer megjelenése az élet szinte minden területén óriási fejlődést indított el. De a 3 évtizeddel ezelőtti öltözködési szokások sem hasonlítanak korunk divatjára. Kedves nézőink, az Annó mai adásában a Kecskeméti Televízió 1988. március végi műsorából idézünk fel 4 részletet. Előbb egy számítógépes és egy fodrász kozmetikus versenyről, majd a ma már Ferenczi Noémi díjas képzőművész Balanyi Károly első tűzzománc műveiből nyílt kiállításról, illetve a GAMF kamarazenekar koncertjéről láthatnak képes beszámolót. Kérem, tartsanak velünk! Már 3 éve minden évben megrendezésre kerül a tavaszi napok kísérő programjaként a megyei tanács művelődési osztálya, a Neumann János Számítógéptudományi Társulat megyei szervezete, a Pedagógiai Intézet megyei számítógépes versenyének döntője. A fiatalok számítógépes kultúrájának jó együttműködését bizonyította az idén, az idei rendezvény is. Vállalkozók, hallgatók, tanulók, vannak tanárok is, az iskola szelleme olyan, lehet eredményeket elérni. Nagyon fontos dolog. Az iskolákban folyó számítástechnikai képzés támogatását, ösztönzését, a tehetséges tanulók felkutatását, a számítástechnikai műveltség minél szélesebb körre való kiterjesztését célozta meg az a verseny, amelyet a Bácsiskun megyei pedagógiai intézet hirdetett meg a megye általános iskoláinak és középfokú oktatási, nevelési intézményeinek. Az iskolák 3 fős csapatokkal nevezhettek az oktató-nevelő munkát segítő programok leküldésével. A csapatok ezen felül 2 fordulós versenyen mérték összetudásukat. A tavaszi fesztivál keretében a Bácsiskun megyei tanács, a megyei KISZ, a Neumann János Társaság és a megyei TIT támogatásával került sor az ünnepélyes eredményhirdetésre és a díjak átadására. A legsikeresebb pályamunkákat maguk a szerzők mutatták be a népes közönségnek. A közönségjáték tovább gazdagította a programokat. A megyei vetélkedőn igen jól szerepeltek a kecskeméti diákok. Általános iskolai kategóriában első az Limi Ilona általános iskola, második a Molnár Erik általános iskola, harmadik a Laki Teleki általános iskola csapata lett. A középfokú iskolák kategóriájában első helyen a Kunszent Miklósi Damjanich János gimnázium csapata végzett, második a Katona József gimnázium első számú csapata, harmadik a Bányai Júlia gimnázium első számú csapata, negyedik a Katona József gimnázium 3-as számú csapata lett. A nyertes iskolák számítógépeket és perifériákat nyertek. Külön díjazták a csapatok tagjait és a felkészítő tanárokat. A verseny láttán joggal állapíthatjuk meg, hogy hasznos, értelmes programokkal a fiatalokat meg lehet nyerni, és azok élnek is a lehetőséggel. Magam is ellátogattam a feltehetően minden hölgyet érdeklő rendezvényre, a fodrász és kozmetikus versenyre. A színvonalas munka láttán azt hiszem, többen tudtunk volna magunknak állandó fodrászt vagy kozmetikust választani az ügyeskező szakemberek közül. Az idén a kecskeméti tavaszi napok keretében rendezték meg a hagyományos Alföld Kupa fodrász és kozmetikus versenyt.
Tavasz és szépség, ez lehet a mottója a 20. alkalommal meghirdetett nemes vetélkedőnek, amely az Erdélyi Ferenc Művelődési Központban kapott helyet. A különböző versenyszámokban 4 megye, Bács-Kiskun, Békés, Csongrád és Szolnok 72 legjobb női és férfi versenyzője mérte össze tudását felnőtt és ifjúsági korosztályban. A siker érdekében elengedhetetlen a modell és versenyző összehangolt munkája. Ha igaz a mondás, hogy a szépségért meg kell szenvedni, akkor ez a megállapítás az időhöz kötött versenyprogramok során a modellekre külön is érvényes volt. Most különösen női nézőink figyeljenek. A képen 88 legsikeresebb alkalmi frizuráit láthatják. A jó megjelenéshez természetesen hozzátartozik a kozmetika is. A kozmetikus versenyzők úgynevezett koktélsmink készítésével szerepeltek. Március utolsó vasárnapján az egésznapos rendezvényen több mint 1000 érdeklődő kísérte végig figyelemmel a fodrászok és sminkmesterek munkáját. Tizedes múltra visszatekintő zománc művészeti alkotótáborok, a nemzetközi zománc művészeti műhelyek több éves működése egyaránt azt jelzik, hogy Kecskemét a tűzománc művészet hazai központjává vált. Ennek újabb bizonyítéka a műhely egyik munkatársa, Balanyi Károly most megnyílt kiállítása is. Balanyi Károly grafikus művész tűzománc képeiből rendezett kiállítást a Kertészeti és Élelmiszeripari Egyetem Kecskeméti Kertészeti Főiskolai Karának Közművelődési Bizottsága. A kollégiumi épület második emeletén elhelyezett 2 tucatnyi alkotást Hegyi Lóránt művészettörténész ajánlotta az érdeklődők figyelmébe. A 42 esztendős kecskeméti alkotó képzőművészeti ismereteit szakkörökben, szabadiskolákban, szívós kitartó önképzés útján szerezte. Eredendően grafikával és annak alkalmazott területeivel foglalkozott. Néhány esztendeje a nagyhírű kecskeméti zománc művészeti alkotótáborban ismerkedett meg azzal a technikával, amelynek kiérlelt, szép darabjait tárta most közönség elé. Úgy tűnik, el is jegyezte magát a tűzzománccal, hiszen főállású munkatársa a Kecskeméti Nemzetközi Zománc Művészeti Alkotóműhelynek. Több köztéren felállított utcatábla, címer és cégtábla jelzi, többek között Kiskunfélegyházán, Baján és természetesen a megyeszékhelyen, hogy Balanyi Károly messzire jutott a zománc iparművészeti felhasználásában. Ezen a kiállításon javarészt olyan műveket láthatunk, ahol a technikában rejlő grafikai lehetőségek kiteljesítésére törekedett az alkotó. A szitanyomás és a tűzzománc ötvözésével hoz létre sajátos hangulatú, szép koloritú, olykor erős festőiséget sugárzó képeket. Témái változatosak, igen líraiak, mély meditatív tartalmakat hordoznak. Olykor szociográfiai ihletés is felfedezhető rajtuk, többnyire esendően emberi dolgokról szólnak az esendő emberhez, öncélú esztétizálás nélkül. Olyan egyéni mitológiák kapnak általános érvényességet, amelyek kortól függetlenül szólnak azokhoz is, akik nem szívesen látogatnak kortárs művészeti tárlatokat. A bensőséges hangulatú kiállítás április 7-ig látogatható az Erdélyi Ferenc téri épületben. Napjainkban, amikor az amatőr mozgalomra egyre kevesebb figyelem és pénz jut, különösen figyelemre méltó egy olyan együttes másfél évtizedes jubileuma, amely olyan intézményhez kapcsolódik, melynek alaptevékenysége messze elüt a zeneművelésétől. A törzshallgatóság most is zsúfolásig töltötte a Ganf dísztermét, hogy lelkes tapsával köszöntse a 15 évét megért kamarazenekart. Akik ismerik az együttes munkáját, tudják, hogy minden szervezési nehézségen felülemelkedve évről évre szép koncerttel lepik meg mindazokat, akik segítik, pártolják a Műszaki Főiskola, ma már sajnos ritkaság számba menő, a képzési profiltól igencsak eltérőnek minősülő művészeti tevékenységét. Nem csoda hát, hogy többen aggódtak már, vajon idén sikerül-e új tagokat toborozva pódiumképessé tennie Lakó Sándor karnagynak a zenekart. Aztán halva a csütörtöki hangversenyt megnyugodhattak. Van remény arra, hogy újabb 15 éves útra induljon a megfiatalodott együttes. Íme így szólalt meg hangszereiken Corelli G-moll koncertójának egy részlete az Állami Zeneiskola néhány tanárának közreműködésével.
kapcsolatot megalapozva, egy NSK-beli, Aachenből érkezett, szimpatikus ifjúsági kórus is. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors. Feltehetően vonat elé ugrott egy férfi ma Kecskeméten. Az első vizsgálatok szerint öngyilkosság történhetett. Elismerést kaptak az M5-ös autópályán a rablási kísérletet elkövetett migránsokat megállító pénzügyőrök. Kecskemét egyházi és világi vezetői tanácskoztak ma a Városházán. Kiderült, hogy június 27-én a híres város ad otthont egy világkonferenciának. 2,5 kilométer hosszú kerékpárút felújítása kezdődik meg Kecskeméten a Vízmű utcában. A beruházásra mintegy 50 millió forintot költ az önkormányzat. Komfort ágy, kényelmes ágynemű. Alvásbarát cím elismerést kapott a Sheraton Hotel és Konferencia Központ Kecskeméten. Egy mentőautó érkezése miatt árokba borult egy kamion, egy kis teherautó pedig egy rendőrautóba rohant az 54-es főúton. Kedves nézőink, a hírórával legközelebb holnap várjuk Önöket este 7-től 8 óráig. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Kedves nézőink, én mára megköszönöm megtisztelő figyelmüket, kellemes estét kívánok mindannyiuknak, viszontlátásra!